A találkozón Szitka Péter polgármester elsőként köszöntötte a megjelenteket, majd felvezette az idei terveket a dísztére rekonstrukciójával kapcsolatban. A városvezető elmondta, a lakossági igények mentén már nagyon régóta tervezik, és elindították azokat a felújítási folyamatokat, melyek egy szebb, élhetőbb környezetet biztosítanak majd az itt élők számára. A dísztér felújítása előreláthatólag jövő tavasszal kezdődik majd, amelyre az önkormányzat jelenleg 220 millió forintot nyert pályázat útján. Az első kapavágás az nagyjából a jövő év tavasza az, amikor meg fog történni, addig ugye mindenféle jogi háttere fog megvalósulni, illetőleg magának a kivitelezőnek a kiválasztása megfelelő jogszabályi keretek mentén. És hogy mi ez az, ugye ez a legfontosabb, mert ugye az ideérkezőket igazából az érdekli. Ugye egy teljesen új burkolatot kap ez a hatalmas nagy tér, tehát egészen az Egressytől fel a postáig egy egységes szerkezetben kerül felújításra ez a terület. Kap egy olyan vízijátékot, amely gyakorlatban is már több európai városban láttunk már ilyet, tapasztaltunk már ilyet, és ide most nagyon sok szakember megálmodta, és azt mondták, hogy egyébként ennek egy méltó ilyen helyszíne lesz. A dísztér és a kapcsolódó sétányok teljes burkolatcserén fognak átesni, emellett megújul a DN400-as ivóvezeték hálózata, a zöld felületek, illetve a pihenő környezet is, ahol az utcabútorok teljes cseréje is megtörténik majd. Szitka Péter hozzátette, ezen felül egy színpad kiépítés is a tervek között szerepel, amely az évről évre megrendezésre kerülő események méltó helyszíne lehet. A teljes beruházás tavaly ősszel indult, melynek során a főtér korszerűsítésének első fázisát indították el. A fejlesztés során a régi betonpálya helyére egy olyan multifunkcionális sportaréna épült, amely megfelel a kor követelményeinek, illetve olyan játszóeszközöket helyeztek ki a térre, amelyek a legkisebbek mozgáskoordinációit fejlesztik. A fórumon jelenlévők aktívan bekapcsolódtak az előadásba, kérdéseik, észrevételeik elsősorban az ütemezéssel kapcsolatban merültek fel.